és Kővári Borz József, a Vándorházinak a programvezetője, igen, és operatőr. Akkor azzal kezdeném, hogy mind a két-három sok film, amit itt láttunk, egy projektet mutatott be, ha jól látom, és ezzel kapcsolatban azt kérdezném, hogy amikor elindultak ezek a projektek, mennyire volt konkrét elképzelésetek arról, hogy önnek hogy kell lefolynia és mik legyenek a céljai, és a gyakorlatban ez mennyire valósult meg, vagy mennyire tértetek el aztán ettől? Egy kicsit akkor beszélek el a projektről magáról, hogy végül is mi volt ez. Ez az új néző projekt, ami láttuk, hogy 3 szervezetek a projektnek, a Krétakör, a Kába, meg az Amblok, és egy ilyen cél volt, hogy egy olyan kísérletet hozzunk létre. Ez 2 faluban valósult meg, most augusztusban 2 hét volt, és alapvetően egy ilyen részvételi színházi program volt, és az volt a célja, hogy helyi kérdésekről, színházi eszközökkel, az ott élő emberekkel hát játszunk, beszélgessünk, nem tudom, ez a részvételi színház szerintem ez így eléggé kifejező terminus, és igazából ami nem volt meg eredetileg, az az, hogy mik legyenek ezek a részvételi eljárások, mert ez a részvételi színház ez egy nagyon tág halmaz, és nagyon sok minden belefér. És ebből, amit láttatok a filmben, az végül is egyfajta, ami egy ilyen leginkább egy ilyen elnyomottak színház, a műfajhoz tartozó helyzet volt, de ezen kívül még volt nagyon sokféle helyzet, meg nagyon sokféle forma, amit így használtunk arra, hogy helyi kérdésekről játszunk. Konkrétan ez a köszönős helyzet, ez kifejezetten ezt a szégyen témát járta körül, ami nagyon fontos ebben a faluban, vagy ez egy nagyon-nagyon fontos témának, mint a hierarchia miatt is, meg a cigánymér együttélés miatt is. És kifejezetten cél volt az, hogy minél többféle ember a faluból, tehát nem csak a mentén, hogy cigány, nem cigány, hanem mindenféle szempontból a lehető legtöbb embert hozzuk be ebbe a színi dolgba, és ennek lett végül is, ez közben alakult igazából ki, hogy erről majd a Marci beszél szerintem, hogy volt ez a 4 fiatal, akiket már nagyon régóta ismertünk, mert ilyen 10 éve ott kutatunk ebbe a faluban, meg így ismerjük jól, és volt ez a 4 fiatal, akinek elég különböző az élete, mint a többieknek, konkrétan ők 23-24 évesek, és nincsen még családjuk, míg az összes kortársuknak végül is gyereke van, meg férje van, meg felesége van. És ugye arra gondoltunk, hogy mi lenne, hogyha velük csinálnánk valami ilyen extra dolgot, úgymond a színház mellett. És akkor ebből jött ki ez a dolog, hogy elkezdtünk velük jeleneteket kipróbálni, témákról beszélgetni, és ezt ők hozták abszolút ezt a témát, ezt a vegyes házasság témát, mindegyik ebben van, hogy próbál valahogy kilépni a saját cigányságából azon keresztül, tehát egy párkapcsolaton keresztül, gyakorlatilag mindegyiknek vannak nagyon konkrét tapasztalatai, és elkezdtünk jeleneteket játszani velük, és ezt most a Marci folytatja, és akkor ez lett végül is tulajdonképpen a terméke ennek, de valójában a folyamat volt az, ami érdekes volt. Mint az összes ilyen részvételi eljárásnál azért nagyon nehéz így utólag egy ilyen terméket mutatni, mint ahogy egy dokumentumfilmet lehet mutatni róla, meg lehet mutatni egy ilyen elkészült filmet, mert hogy maga a folyamat az, ami igazából nagyon fontos, meg az a viszony, ami létrejön, a témák, amik előkerülnek, amik átalakulnak, miközben játszunk róla. Szóval ilyesmi. És hát nagyon sokat változott közben, hogy mi a de azért, tehát, hogy mondjam, hogy a problémák azok az elejétől kezdve voltak, hogy milyen problémákkal szeretnénk foglalkozni, hogy a 2 falu miben különbözik egymástól, ahol voltunk. Szóval, hogy sok minden volt, sok minden alakult közben. És nálatok hogy volt ez? Hát a programsorozat elején 11 évvel ezelőtt nagyon ösztönösen és spontán alakult ez az egész, tehát nem gondoltuk át tudatosan, hogy mi is fog történni, ha mi most oda lemegyünk, és mi lesz. A célunk csak az volt, hogy levetítsük a filmet, hogy egy-egy filmet levetítsünk egy-egy faluban, ami meg is történt, és hát így aztán folyamatosan egyre tudatosabbá vált ez a dolog, és próbáltunk az igényeknek megfelelően, tehát kiderült, hogy nagyon sok gyerek van, és hogy hiába akarunk mi felnőtt filmeket vetíteni, ha csak gyerekek jönnek el, úgyhogy egyből ez volt az első, hogy matiné gyerekeknek mesefilmeket vigyünk, és
a felnőtteknek utána vetítsünk, tehát ez volt az első olyan lépés, amit így tudatosan. Aztán arra gondoltunk, hogy kiegészülhetne a vetítés más programokkal is, tehát ez a kézműves dolgok, gyöngyfűzés, arcfestés, aztán kiderült, hogy nagyon sok tehetséges zenész van egy-egy faluban, akkor vittünk zenészeket is már a következő alkalommal, vagy éppen tánctanárt, akkor helyi zenészeket megkerestük, tudatosan próbáltunk megismerkedni velük, hívtuk őket, hogy zenéjenek, és akkor így egészült ki ez egy ilyen komplett kis közösségi program már 10-11 év alatt. És most azt hiszem, hogy most jutottunk el odáig, hogy most már abszolút tudatosan megyünk egy-egy helyszínre, és nem igazán történnek váratlan dolgok. Én lehet egy kicsit... Nem, én a Borszhoz csatlakozni, vagy a projektükről beszélnék egy picit, mert engem nagyon megérintett az, amit láttam. Még akkor is az utolsó harmadát csak fönt a kis monitoron követtem, mert gyorsan akartuk intézni a DVD-váltást, bár nem sikerült, úgyhogy végül is maradhattam volna lent is. De nem, tehát szerintem azért egy nagyon fontos projekt, ami első talán nem is biztos, hogy szembetűnő, de egy olyan... Tehát két dolog van, amiről szeretnénk beszélni. Az egyik az, hogy egy nagyon, a dolognak az egyszerűsége az szerintem borzasztó jó. Tehát ez egy olyan ötlet, amit nyilván egy baráti társadalomban fölvetül, akkor egyben az, hogy ja, hát mi nem nekem jutott eszembe annyira egyszerű. De közben tudjuk jól, hogy az igazán jó gyakorlatok azok mind ilyen nagyon egyszerű ötletekből jönnek létre, tehát nem valami nagyon komoly és komplex gondolati ártérkel, hanem egyszerűen csak maga az elszállás, hogy fogni azt a vetítőgépet és levinni ezekbe a falvakba. És a másik dolog, ami miatt nekem ez nagyon tetszik, az az, hogy és ez egy kicsit komplexebb kérdéskör, de hogy gyakorlatilag kevés olyan ország van szerintem a környezetünkben, ami ennyire elbaszott ilyen nemzeti film disztribúciós stratégiával rendelkezne, mint a magyar. Tehát, hogy gyakorlatilag az ország teljesítő képességhez képest nagy arányban fektetünk abba, hogy készülnek filmek, vagy fektettünk egészen a közelmúltig, de az nem volt kitalálva, hogy ezek a filmek hogyan jutnak el a nézőközönségéhez. És amikor arról beszélünk, hogy nincsen nézője a magyar filmeknek, vagy egyáltalán az emberek nem is járnak moziba, akkor itt alapvetően mondjuk beszélünk 40 moziról, amiből 30 mondjuk a fővárosba koncentrálódik, és van mondjuk 10, ami a megyeszékhelyekre. De azt, hogy mondjuk ezekben a falvakban van egyáltalán egy vetítőgép, van egyáltalán egy projektor, és hogy ezek beleszámítanak a nézőszám statisztikába vagy sem, erről senki nem beszél. Tehát amiközben mondjuk a magyar állam az elmúlt években, és nem akarok hosszan erről beszélni, csak ez egy érdekes felvetés szerintem, amit a borzék csinálnak, és talán érdemes ezt így hozzátenni. Tehát, hogy az a magyar állam az elmúlt 10 évben milliárdokat, legalább 2 milliárd forintot beleölt abba, hogy vidéken legyen ártmozi hálózat, ami gyakorlatilag kihalásra van ítélve, nincsen közönsége, és nem volt átgondolva, hogy hogyan lehetne közönséget toborozni. De most ennek az árából, tehát pontosan meg tudom mondani, hogy hány projektort és hány ladát lehetne vásárolni, amivel gyakorlatilag félig lehetne szántani a vidéket, és azt szeretném mondani, hogy el lehetne jutatni ezeket a filmeket mindenhová. Ráadásul ti kópiáról vetítettek, ami egy külön... Hát ez a korábbi projektor videó. De hogy tehát gyakorlatilag a technika az filléres, az ötlethez csak elszántság kell, az bennetek megvan. Tehát hogy szerintem azért nagyon, nekem azért volt ez nagyon izgalmas, mert ez egy régi nagy vágyam, hogy csinálni az utazó színházak mintájára egy utazó mozitruppot, ami tényleg nem több annál, mint hogy van egy egyszerű, nem tudom én, kombi autóba be lehet rakni egy projektot, be lehet rakni a hangfalakat, és gyakorlatilag már DVD-t sem kell magakkal vinni az embereknek, hiszen le lehet tölteni mindent online, viszel magaddal egy nagysebességű mobil internetet, és gyakorlatilag azért annyira már van lefedve Magyarország. Szobolyán is Árokton meg tudtuk csinálni például, tehát Árokton meg tudtuk ezt csinálni, ott töltöttük le a filmeket, és azokat vetítettük a gyerekeknek délután. 4-5 óra alatt azért mondjuk le lehetett hozni egy filmet, de persze DVD-n is el lehet vinni. Tehát, hogy borzasztó nagy az ellentmondás, és azért nagyon jó szerintem ez a projekt, amit ti csináltok, és remélem, hogy hosszan tudjátok még csinálni, mert nem erőforrásigényes, nem kíván meg, hogy mondjam én, órákig tartó, vagy évekig tartó előkészítést, hanem azt kívánja meg, hogy legyenek emberek, akik egyáltalán törődnek azzal, hogy ezekbe a falvakba is eljusson a moziélmény, a gyerekeknek legyen egy ilyen programjuk, és azt, hogy ez még további program lehetőséggel kiegészül, az egy plusz jó, amit jó hallani. De maga az ötlet az szerintem pont azért fantasztikus, mert nagyon picike, nagyon egyszerűen kivitelezhető, csak az elszállás kell hozzá, amit pedig ti magatok tudtok biztosítani. Szóval én csak így most, hogy nem ismerjük egymást, szeretnék gratulálni. Köszi, ez kölcsönös, én is ez egy nagyon... Szóval ilyenek kellenének. Ki kell, hogy egészüljön ez a dolog. Tehát mi egy kulturális dolgot, tehát egy szórakoztató dolgot viszünk le, de hát társadalmi problémákat, gazdasági problémákat nem tudunk megoldani, viszont találkozunk ezekkel. És hát nagyon-nagyon találkozunk ezekkel, tehát én nagyon fontosnak tartom, hogy kaját mindig viszünk a mozikba, tehát ez az alap,
tehát most már úgy megyünk, hogy gyíros sütőt viszünk, 20 kg húst minimum, és tehát az, hogy éhes embereknek te bohóckodsz és Persze. próbálsz valamit eladni, biztos, hogy nem fog menni. Tehát először is együnk szerintem, hogy lakjon jól mindenki. Ez egy nagyon fontos probléma az ország bármelyik területén, hát leginkább Szabolcs, Borsod, és hát abban próbálkozunk most, vagy próbálkozom gondolkodni, hogy olyan civil szervezeteket, vagy olyan alapítványokat találni, akiknek ez az első lépés hiányzik, hogy lemenjenek, vagy kapcsolatba kerüljenek ezekkel az emberekkel, mert a problémák és a helyszínek megvannak. És hát ebben talán tudunk segíteni, hogy együtt elmenni, és akkor valami fajta megoldást kínálni, innoválni, vagy ami előrébb vezet. Abszolút. Én nem akarom kisejteni a beszélgetést, mindjárt átadom a moderátori szerepkört, csak annyit szerettem volna ehhez hozzátenni még, tehát ezek a szociális aspektusok, amik azt gondolom, hogy nagyon fontosak és legalább egyenrangúak a kvázi művészeti vagy a pedagógiai aspektusokkal. De számomra, aki inkább, én nem gondolom magam a társadalomtudósnak, sőt, ha már valahogyan definiál kell magamat, akkor inkább egy ilyen alkotói, de azt is csak ilyen nagyon szerény és halkan embernek mondanám magamat. De hogy számomra egyébként a legdöbbenetesebb és a legnagyobb felfedezés ebben az egész folyamatban, amikor elkezdtünk azzal foglalkozni, hogy vidéken vagy a periférikus területeken dolgozzunk együtt helyiekkel és hozzunk létre művészeti akciókat, akkor tényleg az volt, hogy mekkora közönségréteg van, akiket gyakorlatilag semmilyen módon nem ér el semmilyen kulturális hatás. És miközben gyakorlatilag az összes művészeti ág ettől szenved Magyarországon, hogy nincs közönsége, nincs bázisa, stb., akkor egy nagyon kicsike szeletéről beszélünk a magyar társadalomnak, nagyjából 2000 emberről szerintem Budapesten, aki mondjuk eljár ezekre a különböző helyekre és próbálja valamilyen módon rajta tartani a kezét a kulturális ütőéren. Ezen túlmenően azért mégiscsak 10 millióan alkotjuk ezt az országot, vagy hát most nem tudom pontos statisztikákat, de nagyjából kerekítve ez a szám jön neki. Borzasztóan sokan vannak, akiket meg lehetne találni, és azt gondolom egyébként, hogy ez nem pusztán egy szociális kérdés, és nem pusztán egy gazdasági kérdés, hogy meg kéne találni ezeket az embereket, hanem ez egy alkotói kérdés is. Tehát abban a tekintetben, hogyha valaki elkezd akár színházi előadásokat, akár filmeket létrehozni, alapvető szükséglete az, hogy kapjon visszajelzéseket, hogy találkoznak ezek az alkotások a közönséggel. Most, ha négyen ülnek be a moziba, az nyilvánvalóan nem egy reprezentatív minta, és nem eredményezhet igazi visszacsatolásokat. De hogyha le tudja vinni egy közönséghez, ha le tudja találni azokat a pontokat, és hát nyilván a különböző közönségtalálkozók például el is arról szól, hogy valahogyan legyen egy direktebb csattalálkozás azokkal, akik ezeket nézik, de hogy miért nem lehetne ebből tényleg egy programot csinálni, tehát miért nem lehetne azt megcsinálni, teszem azt, hogy mondjuk a Színház és Filmművészeti Egyetem vizsgafilmjeiből összeállítani egy pakot és ezeket az egyetemistákat küldeni le vidékre, hogy ezeket a filmeket ott vetítsék le, mutassák meg a kortársaiknak, véleményezzék a kortársaik, ne legyen egy ilyen elszakadottság köztük és a közönségük között, mert pont ettől válik el, vagy pont ez eredményezi azt, hogy a magyar film ennyire zárkózott lesz, ennyire követhetetlen lesz, ennyire nem lesz hozzá közönség, aki igazából követné, szeretné és kívánná is azt, hogy legyenek újabb magyar filmek. Tehát megnézzük, egyébként ez egy tradíció volt a magyar filmgyártásban, a 60-as években ez dívott, hogy az alkotók lementek vidékre, és nem csak egy közönség találkozó erejéig, hanem a különböző amatőrfilmes mozgalmakhoz kapcsolódóan ők folyamatosan jelen voltak, megtalálhatóak voltak, nyilvánvalóan alapvetően az egyetemi körökön keresztül. De hogyha most 2012-t vagy 2011-et írunk, akkor mi lehetne ezt úgy továbbfejleszteni, hogy ne csak a vidéki egyetemi városokba jussanak el ezek a termékek, vagy ezek az alkotások, hanem jussanak el a perifériákra. Menjenek le igenis ezekbe a falvakba, és nyilvánvalóan nem ez fogja megoldani az ott élők problémáit, vagy a helyzetét, de nem is ez a feladata. A feladata az, hogy egy olyan impulzust kínáljon ezeknek az embereknek, amihez egyébként nem juthatnának hozzá, hiába van internet, hiába van kvázi nyílt világ. Ezek a hatások csak akkor jutnak el ezekhez az emberekhez, hogyha vannak olyanok, akik a vállukra veszik a vetítőgépet, leviszik oda, bedugják a kettéhúzba, és azt mondják, hogy akkor most lehet nézni. Hogyha még ezt azzal ki lehet egészíteni, hogy az alkotó is ott van, és esetleg ismerteti a szempontjait, esetleg beszél arról, hogy számára miért fontos az, hogy ez a film elkészüljön, az egy olyan találkozás lehet, amihez egyébként ezek a gyerekek, vagy ezek a felnőtt emberek is akár soha a büdös nem juthatnának el. De miért ne juthatnának el, hogyha elvileg közpénzből finanszírozódik akár az egyetemi oktatás, akár mondjuk azt, hogy magyar film létrejön, miért ne lehetne azt elvenni, hogy az alkotó álljon ki, és bizonyos értelemben a közzel szemben vállalja azt, hogy ő neki mik voltak az alapvető elgondolásai. Bocsánat, ilyen hosszan beszélek erről, csak engem annyira felspanolt ez az egész, hogy van ilyen, mert nagyon, és ráadásul nem csak, hogy elszórtan alkalmi jelleggel, hanem hát láttuk, hogy ez most már évek óta egy folyamatnak tekinthető, tehát hogy én ezek nagyon örültem, és csak akartam elmondani, hogy ezzel kapcsolatban már milyen más egyéb ilyen
régmúltból eredeztethető vágyak vannak még bennem, de most be is fejezem, és nem akarom hosszabban meditálni a Én népet. folytatnám, hogy van egy észrevételem ugye az elmúlt 11 év után, hogy nagyon erős a film hatása, ugye? Igen. De hogy a színházi élmény az még inkább hat az ottaniakra. Tehát a kisfaluban, a cigánytelepeken élőkre, akikről nem is gondolnánk, hogy hat rájuk egy színházi előadás. Tehát volt már ilyen vándormozi is, ahol színjátszós csoport jött el, és pszichodráma foglalkozásokat is nagyon hatásosnak tartom, tehát a film kapcsán is. Tehát ezek a pszichodráma, vagy drámapedagógiai gyakorlatok egy csomó problémát meg tudnak oldani egy ilyen közösségben, nem is gondolnánk, de vagyis rá is vezethet a megoldásokra. Tehát ez is egy nagyon, nagyon hatásos és... A megoldások kapcsolatban azért lennék óvatos, de most nem akarok egy külön sessiont indítani, de hogy nyilvánvaló, hogy ezek inkább exponálni tudnak bizonyos problémákat, és segítenek az artikulációban, de nem képesek, vagy nem feladatok, inkább így fogalmazok, mert képesek lehetnek, csak mi nem töltünk el annyi időt, hogy ebből ténylegesen valami szignifikáns hatás kimutatható legyen. Tehát hogy igazából a feladat szerintem az, hogy egy artikulációban segítsük azokat, akik egyébként vágyják a megszólalást. Tehát, hogy az alapvető célkitűzés is az volt egyébként az új nézővel kapcsolatban, hogy nem elsősorban, vagy nem kizárólagosan erre a cigány-magyar konfliktus helyzetre mentünk rá, hanem az volt az alapvető célkitűzés, hogyha ezekben a falvakban vannak olyan emberek, azt feltételeztük, hogy vannak, akik szívesen szóba állnak egymással etnikai hovatartozástól függetlenül, akkor kapják meg azt a lehetőséget, hogy ezt megtehessék. Legyen ez a színház az eszköz, teremtsen az egy fórumhelyzetet, exponálja ez a problémákat, és az exponáción keresztül legyen meg a lehetőségük arra, tehát kínáljon formákat is arra, hogy a véleményüket kifejezzék, megjelenítsék, stb. Mondom, ez sokkal inkább egy ilyen generátor szerepkört próbált betölteni ez a program, semmint hogy akut problémákra azt mondja, hogy ez akkor most 2 nyilván hét ott alatt... kell lenni, egy fél évet, vagy egy évet, vagy Sőt. több évet. Igen. Na, csak így ennyit még ezt hozzá, de bocsánat, tényleg visszaadom a szót. Már itt látom, hogy körvonalazódik egy ilyen együttműködés a két projekt között. A Vándormozi kiadványában olvastam, hogy az egyik cél az lett volna például, hogy együtt nézzék a filmeket a falvak magyar és cigány lakói, és hogy azokban a falvakban nagyon jól sikerült, ahol amúgy is sincsenek konfliktusok, viszont ott, ahol megvan ez az elkülönültség, ott csak az egyik csoport jött, általában csak a cigányok és a magyarok nem. Ilyen problémával ti nem találtátok magatokat szembe, vagy hogy kezeltétek ezt? Hát nekünk eleve az volt a kiindulásunk, hogy úgy választottuk a két falut, hogy ez egyik ilyen szempontból egy könnyebb eset volt, tehát az Ároktól azt láttam, hogy ti is voltatok, mert hallottuk is, hogy voltatok ott. Az nehezebb. Nem, az egy könnyű volt? Nekünk az volt a Számomra az egy könnyebb nagy eset. kihívás. Ott nem ilyen etnikai típusú szerintem a szakadék, ott van ennek egy hagyománya. Ott van egy hagyománya ennek az együttélésnek, ott volt egy TS, egy nagyon nagy TS helyben a faluban, oda jártak be inkább dolgozni, ahol együtt dolgoztak cigány magyarok. Ez egyébként is egy ilyen zsellérfalu, ahol nincsen külön cigánytelep, hanem együtt. Tehát, hogy egymás között vannak a házak, igazából az anyagi különbségek se döntőek, tehát mégis mindenki elvesztette a munkáját egy rendszerváltáskor, és mégis csak közmunka van, meg az iskola, mint munkahely, meg az önkormányzat. Szóval, hogy ott nincs ez a szakadék, és a Szomoly ezt meg így ismertük nagyon régóta, viszont tudtuk, hogy és ebben a Sároktól ilyen fele-fele arányban laknak magyarok és cigányok. Szomolyán ott viszont az egy ilyen agglomerációként működő falu, egy kicsit Egerhez nagyon közel van, és szerepel is a fiatalok, hogy Egerbe megy dolgozni, és ott ilyen, most olyan 15% körül a cigányok aránya, tehát sokkal kisebb, viszont egy ilyen nagyon hierarchizált faluról van szó, ahol így nagyon megvolt mindig is így a cigánynak a helye. Amíg még olyan világ volt, akkor nagyon alul, most inkább nagyon kívül, és ez egy nagyon erős határvonal, tehát egy ilyen iszonyú egyértelmű, és tényleg vagy cigányprogram van, vagy magyar program van, ilyen szempontból egy elég nagy siker volt mondjuk nekünk ebbe az, hogy Szomján az volt a cél, hogy ne váljon cigányprogrammá a dolog, mert hogy azzal, hogy behívunk cigányokat, azzal a magyarok egyből azt mondják, hogy akkor mi nem. És körülbelül olyan, hát a nézőközönségnek mondjuk olyan 15%-a az magyar volt, és voltak olyanok, akik tényleg így estéről estére visszajöttek, tehát
és mondjuk jó, azt nagyon fontos tudni, tehát ez a siker része, a nem siker része az nyilván az, hogy senki, aki a falu elitjéhez tartozik, magyar nem jött el, tehát a polgármester, a képviselő és az iskolában voltak ezek, amiből láttátok a részletet, ez a köszönős helyzet. Az iskolában volt, az iskolában egy tanár se az igazgató se, senki. Tehát, hogy olyanok jöttek el, akik egy ilyen nagyon furcsa státuszban vannak a faluban, vannak ezek akik ilyen bevándorlók, hogy ilyen beköltözettek, hogy szokták ezt. Gyütmen. Ilyen gyütmentek, igen. És hogy akik még csak 40 éve lakik ott, vagy nem tudom, és hogy ilyenből elég sokan eljöttek, meg olyanok, akik mondjuk Egerbe dolgozik, mit tudom én, a nevelési tanácsadóban. Tehát, hogy olyan valamilyen más szálon így kötődik ehhez. Tehát, de majd ehhez az is hozzájárul, hogy ez így a választások, az önkormányzati választások előtt volt, és egy ilyen iszonyú érzékeny helyzet volt ez, hogy ki hol van jelen, miért, nem tudom, de el tudom képzelni, hogy egy másik helyzetben. Tehát, hogy abszolút találkoztunk ezzel, de hogy erre ilyen nagyon tudatosan készültünk is, és az, hogy egyébként Ároktön az, hogy vegyesen volt, akkor ugye másképp, amikor ilyen faluban ilyen vegyesen vannak, akkor általában az a logika működik, hogy van egy-két család, aki tulajdonképpen a cigány család lesz, vagy hogy akire azt mondjuk, hogy ők a rossz cigányok, akkor rájuk van tolva az összes minden, ami egyébként ami Szomolyán az összes cigányt érinti, mert ugye egyben nézik őket, az olyan falvakban, ahol így jobb az együttélés, ott van pár ilyen stigmatizált család mindig. És akkor ott viszont tényleg az volt a cél, hogy közülük is jöjjenek be. Tehát, hogy próbáltunk mindenhol ezt a dolgot. És akkor még csak egy megjegyzés ehhez, hogy szerintem ez is nagyon fontos az ilyen típusú kezdeményezéseknél, hogy azt eldönteni, hogy mennyire például Ároktön nagyon-nagyon szíves vendéglátás volt, tehát a polgármester nagyon fölállt a program mögé, egy ilyen közösségfejlesztő akciónak gondolta, nincs semmi program, egy elzárt falu, tehát itt tényleg nagyon a résztvevő maga a színházban az első napon eljátszott egy szerepet, tehát hogy abszolút, és akkor ugye neki van egy nagy rivális, az iskolaigazgató, aki ugye akkor ő is ugye szintén, mert akkor ő sem maradhat ki. Tehát ugye, hogy az egész egy ilyen nagyon, ugye a hatalom úgymond a tenyerén hordozta projekt volt, ami egy kérdés egy ilyen projektnél, hogy persze sokkal könnyebb így megvalósítani, de hogy kérdés, hogy egy ilyen projekt mondjuk mire megy ki, hogy tényleg így használja tulajdonképpen, végülis egy ilyen önkormányzati választások előtt egy faluvezetés. A másik helyen, ott viszont ugye azt mondták, hogy jó, hát így jöhetünk, de hogy ilyen tehát ott nagyon ellenséges volt az egész fogadtatás, meg a polgármester, és hát tényleg ez gyakorlatilag meg volt tiltva a képviselőtestületnek, hogy eljöjjenek, tehát hogy az egész egy ilyen nagyon-nagyon szembe menős dolog volt, és akkor itt meg ugye az a kérdés, hogy egy falu, ami ennyire azt mondja, hogy ez nekünk nem kell, ott mégis miért erőlködünk, tehát hogy akkor ezt így akkor mitől részvételi, vagy akkor ezt így mi akarjuk, mert oké, hogy és akkor lehet erre azt mondani, hogy azok, akik ilyen nagyon alsó pozícióban vannak, ők ezt hogy megtalálták maguknak, térnek, és akkor tényleg részvételi lett, de hogy ez mindig egy ilyen probléma, hogy akkor ezt szembe megyünk, tehát ha szembe megyünk, akkor az a baj, hogyha nem megyünk szembe, akkor az, de hogy ez mindenképpen kérdéseket vet föl. Tehát ebben az a legnagyobb kihívás, hogy meggyőzni ezeket az embereket, a falu vezetőségét, és tényleg szimpatikussá válni számukra. Igen. Más megoldás nincs. De nem jönnek el, persze, hogy nem jönnek el. Tehát nagy részt nem jönnek el vándormozikra se. Van egy-két kivétel, de általában nem. De ezt én, bocsánat, hogy közben kotyogok, de kérdezni akartam, hogy amikor így el lett utasítva, akkor utána próbálkoztatok még, vagy ez nem is állt szándék? De volt több próbálkozás. Hát volt több, tehát hogy igazából ez volt az, hogy ő nem mondta, hogy ne jöjjünk, mert azt valamiért így nem, tehát a polgármester valamiért nem mertnek, ezért volt egy hírverése, hogy ez a program, szóval szerintem ezt így nem merte végül is bevállalni tulajdonképpen, hogy azt mondja, hogy így Vagy ő se döntötte el magának, hogy ez most pontosan milyen viszont akar kialakítani. Igen, de hogy... Például amikor lejött lejött például a Hír TV, most nem a politikai irányultság az érdekes, hanem az, hogy lejött a média, nem csak Hír TV, más médiumok is, akkor ő nagyon nagy örömmel állt ki, és mutatta azt, hogy befogadták a programot, és én nem gondolom azt, hogy ő ennyire elvtelen alak lenne, hogy a médiában azt mutatja, hogy fantasztikus és welcome,
hozzá meg elsőn egy pohár köszöntőről, nem tudom, egy virslit megenni. Inkább csak arról van szó szerintem, hogy annyira hát nem tudom, konfúz az egész helyzet a falon belül, hogy ő maga sem tisztázta pontosan a viszonyát egyrészt ezekhez a problémákhoz, és ezen keresztül hozzánk sem. Tehát, hogy mindig az éppen aktuális helyzetek megfelelően hogyan lehet a legkisebb ellenállás irányába elindulni, mindig afelé tendált, és azt próbálta megérvényesíteni a kommunikációjában. Tehát nem gondolom, hogy ő koncepciózusan felépítette volna magában azt, hogy na akkor ezekkel a vándorszínészekkel most majd valamit megpróbálok így úgy amúgy elsiszolni. Inkább csak az volt, hogy tényleg egy konfliktus kerülő alkat, aki nem akart konfrontálódni. Még a tervekről hadd kérdezelek egy kicsit titeket, mert hogy mind a két projekt folytatódni fog, ha jól tudom. Igen. Hogy vannak már konkrét ötleteitek, terveitek, amit most nagyon szeretnétek megcsinálni, és látszik, hogy meg is tudjátok, vagy még nincs. Nekünk konkrétan most 2 projektünk fut. Az egyik az Fényárnyék Művészeti Iskola néven. Körülbelül 50 szakember vesz részt ebben a dologban. 5 iskolába megyünk, egy tanéven keresztül, és ilyen tanórán kívüli szakköröket tartunk. Kis György Ádám drámapedagógus foglalkozik a gyerekekkel. Van a Besodrom zenekarból egy ütős srác, a zenei részt csinálja. Megismerkedhetnek a képregény készítéssel, egy könyvkiadó is részt vesz a projektben. Afrikai kultúrát mutatunk be nekik, tehát egy afrikai lány különböző népszokásokat és kultúrát hozza közel. Én személy szerint videószakkört tartok egy színész barátommal, aki rendezgeti a gyerekeket, és hát Greenbox technikával fogunk ilyen kis játékokat rögzíteni nem sokára. Tehát ez most megy, ez a projekt. Ezen kívül a Vándormozi projekt most még 4 helyszínre, vagy még 3 helyszínre megyünk, egy helyszínen voltunk már, ez most biztos, tehát ez a 4 helyszín, ez Arló, ahol 7 évvel ezelőtt jártunk legutóbb, most voltunk 3 hete. Csökölyre megyünk, Gilvánfára és Sóshartyánba. Tehát ezekre a helyszíneken több mint 5 éve voltunk mindegyiken, és a régi felvételeket visszük vissza. És vándormozi lesz. A tervek pedig, hát szeretném, ha egy-egy helyszínen több hetet, esetleg hónapot is eltölthetnénk, és ezt a mozgó stúdiót szeretném megvalósítani, amire már külföldön van példa, Kanadában Wapikoni néven ezt már csinálják. Volt szerencsém találkozni is ennek a programnak a vezetőjével. Érdemes megnézni egyébként az interneten ezt a Wapikonit. Hát ők kamionnal járnak és a benszülöttek közt élnek hónapokat. És hát a technikát biztosítják az érdeklődőknek, és mindenki megcsinálja a saját kis filmecskéjét. Tehát tulajdonképpen vándormozi csak az indiánok között. Ez a terv. Még egy nagyobb, a nagy terv az pedig egy vidéki telephely, ahol gyerektábor, romaskanzen, úszásoktatás és hasonló erdei iskola, biogazdaság és megújuló energiaforrások és stb. Ez egy. Nagyon szépen. És nektek van valamilyen tervetek, vagy kilátásotok valamilyen? Nekünk az nagyon fontos, hogy most látjuk, hogy ezen nagyon sokféle projekt van, ilyen biztos is hallottak egy csomóféléről, vagy nem tudom, tehát hogy nagyon-nagyon sokféle projekt van, most elég sok pénzt lehet erre pályázni, viszont ami mi így az új néző alapján így leszűrtünk magunknak, hogy nagyon fontos lenne kidolgozni ebből valamilyen modellt. Tehát, hogy látni azt, hogy mi ott kipróbáltunk mondjuk nem tudom, mondjuk 7-8 féle ilyen drámás technikát, hogy azok mire voltak jók, milyen problémáknak az átbeszélésére, mi az, ami inkább közösségépítő volt, mi az, ami inkább ez, hogy adjuk meg adjunk hangot, meg adjunk meg teret arra, hogy nem hangot, hanem hogy adjunk teret arra, hogy emberek megszólaljanak, hogy mi az, ami inkább egy ilyen felszabadító típusú
dolognak kedvez, tehát hogy erről így vannak tapasztalataink, és szerintem ez nagyon fontos, hogy ne az legyen, hogy amíg így hogyha mi csinálunk, meg mennek ezek a csapatok, akkor lehessen ezt megcsinálni, valahogy úgy leírni, hogy ez egy ilyen modellé válhasson. Most ezt látom igazából leginkább problémának, hogy nagyon-nagyon sokféle projekt van, most már az iskolákban 100 féle dolog fut így a tanításon kívül, tehát hogy nagyon, mert mindenki látja, mindenki látja az iskolának a határait, viszont ezek így iszonyúan széttartóak, mindenki valahonnan lehív ilyen pályázati pénzeket, egyszer megvalósítjuk, és ahogy megvalósítottuk ezt az új nézőt, egyszer volt rá nagyon sok pénz, de hogy ilyen nagyon ilyen partikuláris lesz, meg ilyen egyedi, és nem nagyon látszik az, hogy ezeknek így mi a kifutása. Igazából az értékelési módszerek is ilyen nagyon, szóval nagyon problémásak, például a támogatpályázatoknál ott kifejezetten nem is kell gyakorlatilag szakmai értékelést csinálni, hanem tehát, hogy nagyon, tehát nem akarok belefolyni a részletekbe, de hogy nagyon fontos az, hogy így látszom, hogy egy projektben mi történik, és mi az, ami ilyen modellé tehető, és az mindez hogyan illeszkedik bele az egész ilyen intézményi, ez ilyen egész ilyen intézményi keretbe. És akkor hát nyilván van az a része, ami meg nem ide kapcsolódik, hogy az, hogy ebből, hogyha születik mondjuk egy ilyen film, egy ilyen részvételi film, amiben szerintem igenis sok olyan tapasztalat megjelenik, ami más típusú filmekben nem, akkor hogy ezeket hogy lehet úgy vetíteni, hogy lehet ilyen módon terjeszteni, hogy lehet ezt beágyazni, hogy ez mi ez a kontextus, amiben ez született, miért fontos, akár mint egy ilyen filmes próbálkozás. Szóval, hogy minél jobban kontextualizálni végül is ezeket a munkákat. Ez az, ami most mi így leginkább dolgozunk. Én arra lennék kíváncsi így az új néző projekt kapcsán, hogy itt a különböző szervezetek, azok hogy tudtak egymással működni, tehát én nem tudom, hogy oszlottak meg a szerepek, hogy akkor ott voltatok ti is, meg a krétakörösök, hogy nem tudom. Az fontos egyébként nem hangzott el, de az egésznek az elindító az a Káva kulturális műhely volt, tehát hogy a Krétakör és az Amblok is az igazából konzorciális partnerként tekinthető, tehát nem mi voltunk a kezdeményezői ennek a projektnek. És a Káva hívta be először az Amblokot arra, hogy végezzétek el ezt a kutatást, ami a falvaknak a társadalmi térképét jelentette, vagy annak a megalkotását. Ezt nem kiegészíted esetleg. És a Krétakör meg azért jött be, mert fölmerültek olyan színházi szempontok, amik kifejezetten ilyen drámapedagógiás eszközökkel már nem voltak kivitelezhetőek. Tehát felmerültek olyan szempontok, amihez kellett volna egy ilyen színházszerű vagy színház szakmai hozzászólás. És a Krétakör igazából ezt hozta be, mint a portot. De a kérdésedre válaszolva, igen, mindvégig, mind 3 szervezetlen volt ezeken a területeken, és az előkészítés alatt is végig együtt dolgoztunk, illetve a megvalósulás során is. És hát elég sok, tehát ez nem titok, hogy elég sok, mivel tényleg más szakmákból jövünk, így szerintem maga ez is egy kísérlet volt, hogy tudunk társadalomkutatók. Én mondjuk társadalomkutatóként már mi a Kávával dolgoztunk együtt több ilyen projektben, de mondjuk a Krétakörrel még nem, és ez egy folyamatos kérdés volt, hogy az, ami tudásunk, az hogyan csatornázható be, hogy az hogy egyrészt tudásként tudja használni egy színházi program, de ugyanakkor meg ne kösse meg a kreativitást, vagy nem tudom, hogy mondjam, szóval, hogy ez ilyen nagyon, ez egy ilyen mindig ilyen nagyon billenékeny dolog. Mondjuk pont szerintem ebbe a filmbe, amikor ezt a srácokkal csináltuk ezt a filmet, ott konkrétan úgy történt végül is a közös munka, hogy mi ugye ismertük nagyon jól ezeket, mi ismerjük őket nagyon jól, és akkor ilyen körökben ilyen beszélgetéseket kezdtünk el moderálni, és ahogy ezek a beszélgetések, ezek egyre inkább elkezdtek átfolyni ilyen helyzetgyakorlatokba, ugye egyre inkább kezdett átfolyni a kérdezés mondjuk tehát tőlünk kutatóktól a színész, tehát konkrétan a Marcihoz, és akkor egyre inkább folyt bele ezekbe a filmes helyzetekbe, meg szóval, hogy ott ez nagyon jól, szerintem ott elég jól egymásba simult, aztán voltak ilyen sok konfliktus is ebben. Most, ha jól tudom, nálatok is több társaság dolgozott együtt, vagy csak váltották egymást? Hát folyamatosan változik a csapat, van egy stabil mag évek óta, de hogy az van mindig, hogy jönnek érdeklődők, jönnek, mennek, eltűnnek, elmennek külföldre jó ideig, aztán visszajönnek, tehát így vagyunk 4-5-en, akik így
stabilan mindig ott vagyunk, és emellett vagy tánc oktató jön, vagy egy zenekar jön, vagy egy kézműves jön, vagy 2 kézműves, és tehát így változik a csapat folyamatosan, és hát ez a rugalmasság ez megmaradt a mai napig is, úgyhogy ez is lenne a lényeg, hogy ilyen kis csoportok alakuljanak, és tényleg egy ilyen talán megszállnánk az országot, és mindenhol ilyen kis csoportok gerilláznának. Talán történne valami gyorsan, valami változás az agyakban. Szerintem egyébként az a legfontosabb talán ezeknél a projekteknél, de nem interpretálni akarom a ti tevékenységeteket, tehát nyugodtan egészíts majd ki. Tehát, hogy kicsit kapcsolódjunk ahhoz, ami most zajlik az országban, tehát látjuk azt, hogy milyen irányokba terelődik és most kifejezetten azt mondom, hogy cigányság, azt mondom, hogy a periféria és a többségi társadalomnak a viszonya, vagy a viszonyrendszere. És látod azt, hogy nagyon komoly kulturális deficitben vagyunk mindannyian a tekintetben, hogy hogyan kell ezeket a konfliktusokat kezelni, vagy hogyan kell egyáltalán reagálni, vagy egyáltalán mit kell ilyenkor cselekedni. És itt gyakorlatilag nagyon szépen kimutatható az, hogy a társadalom összes szereplője, tehát mind a helyiektől kezdve, a rendőrségen át, a média képviselőn át, egészen a magas politikusig bezárólag, itt mindenki kulturális deficitekkel rendelkezik a maga szintjéhez mérten. Hogyan kell megnyilvánulni, hogyan kell oda menni, hogyan kell megszólítani, stb. És azt mondom, hogy ezek a projektek ez igazából abban tudnak segíteni, mert nem tehát ezt a Takács Gábor, aki a moderátora volt ezeknek az estétek, ő ki is mondja, hogy nem az életüket akarjuk megoldani, nem erről van szó. De arról szó van, hogy lehet ezt a deficitet esetleg ledolgozni, vagy lehet olyan mintákat mutatni, lehet olyan mintákat esetlegesen átadni, vagy fölhívni a figyelmet arra, hogy vannak más minták is, mint amikkel egyébként helyben rendelkezik az ember. És azon, hogy ez nem csak a periférikus területeken élőkre vonatkozik. Tehát mi különböző foglalkozásokat csinálunk gyakorlatilag középiskolásoktól kezdődően egészen a felnőttekig bezárólag, tehát hogy nekünk vannak különböző programjaink, és mindegyik területen meg lehet találni azt, hogy hol van az a deficit, vagy most nem ennyire, tehát ezt nem egy pejoratív értelemben használom, mert nyilván én is rendelkezem ilyen deficitekkel. De azt mondom, hogy hol van az a hiány, vagy hol van az a rés, amit be lehet találni, és amin keresztül érdekelté lehet tenni a nézőt, hogy résztvevővé váljon, és beletegye a sajátját, és csatlakozzon, és gondolkozzon el azon, hogy mi az ő pozíciója. Tehát azt gondolom, hogy ezeknek a projektnek ez az igazi értelme, vagy ez az igazi haszna. És azt, hogy ez hogyan válik művészeti, szerintem ez egy érdekes kérdés, még hogyha erről lehet egy picit esetleg beszélni, hogy én úgy lettem fölvezetve, mint ennek a filmnek a rendezője. De ebben az értelemben én nem vagyok rendezőnek mondható, mert ez a film ez nem úgy készült el, hogy én megírtam egy forgatókönyvet, és akkor megtaláltam ezeket a srácokat, és azt mondtam, hogy akkor te legyél a cigányfiú, te legyél a magyar fiú, és akkor ti játszatok el ezt a jelenetet. És sokkal inkább egy ilyen dramaturgiai közreműködés volt a részemről. Jöttek ezek az ötletek, és én megpróbáltam ezekre valamilyen narratívát kidolgozni. De nem ráerőszakolni valamilyen külsődleges narratívát ezekre a srácokra, de azt mondani, hogy ti ezeket a sztorikat hoztátok, ezeket én szerintem így függenek össze, vagy nagyjából amiket ti intuitíve földobtatok, azok számomra ilyen ívet rajzolnak ki. És akkor ehhez rávenni őket arra, hogy amit az improvizációk során megcsináltak, azokat csinálják meg újra, úgy, hogy már fölvesszük őket. Esetleg annyi volt még a hozzárakott érték a részünkről, hogy ezeket megpróbáltuk valamilyen módon komponálni, vagy megpróbáltunk olyan képeket találni, amelyek esetleg valami többletértelmet adnak hozzá, vagy felerősítik azt az értelmezést, amit egyébként ők maguk megfogalmaztak, csak mivel nem feltétlenül rendelkeznek olyan formagazdagsággal, ezért nem tudják igazán sűrítve kifejezni ezt a mondani volt, és akkor ebben egy kis segítség kell nekik. De ezen túlmenően minden, a dialógustól kezdve, a színészi jelenléten át, gyakorlatilag magának a konfliktusnak a kidolgozásaig, ez mind az ő szellemi termékük. Tehát ez egy nagyon komoly szellemi teljesítmény, és nem csak azért, mert ők korábban egyáltalán nem foglalkoztak se filmkészítéssel, se színészettel, és igazából nem is találkoztak olyan filmekkel, amelyek ilyen módon improvizatíve építenek a színészek közreműködésére, hanem azért is egy komoly szellemi teljesítmény, mert mindösszesen egy hetünk volt rá. Tehát ez, amit itt láttok, ez gyakorlatilag a megérkezéstől számítva a bemutatóig, ez egy hétnek a munkája. Ami ez olyan, mintha most itt bárkihez oda mennék, és azt mondom, hogy hello, és akkor egy hét múlva meg az lenne a kapcsolatban, hogy létrehoztunk közösen egy filmet. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy komoly hibái vannak ennek a filmnek, hogyha ezt kifejezetten mondjuk művészeti szempontból, vagy esztétikai szempontból nézzük. Igen, esztétikai szempontból szerintem művészeti értékei vannak, esztétikaiak nem feltétlenül. De hogy az igazi értéke szerintem sokkal inkább azt, hogy egy ilyen edukatív gesztust próbál fölmutatni, és megpróbálja ezt élményszerűen tenni, a filmes eszközökkel tenni.
És hogyha egy ilyen szemüvegen keresztül néz az ember, és nem azzal az elvárásrendszer, amit alapvetően mondjuk egy filmmel, vagy egy mozgóképpel szemben támaszt, amit az esztétikai élményt vár, akkor azt gondolom, hogy komoly értékekre mutat rá, és ezek már művészeti értékek is. Kezdve onnan, hogy egyébként én ritkán látok, és nem azért mondom, mert nekem közem volt ez a film, de én ritkán látok mondjuk magyar filmben ennyire hiteles jelenlétet, ennyire hiteles megszólalást, ennyire ritkán látom azt, hogy a színésznek ennyire, vagy játszanak ennyire szándékában állna az, hogy kimondja azokat a mondatokat, amiket megfogalmaz. Tehát, hogy neki szándék van azzal, amit mond, és nem csak penzumot teljesít, amikor a vásznon van. És egyébként azért is érdekes ez, mert a magyar filmművészetnek ez egy létező hagyománya, tehát a budapesti iskola a 70-es években az gyakorlatilag ezt hozta be a magyar filmgyártásban, és akkor mostanában vannak ezek a hangok, hogy hát milyen fantasztikus a román film, és hogy miért nincsenek román újrealista filmek Magyarországon, akkor lehetne azt mondani, hogy hát a 70-es években ez nálunk megvolt, csak valamiért elfelejtődött, tehát hogy valamiért nincsen benne a kánonban, nincsen benne a közös tudáskészletben, és ez egy gyakorlatilag, amit a Kata is mond, tehát hogy igazából minden területet ugyanez jellemez, hogy folyamatosan a forralt víz feltalálásától kezdjük el az újházi tyúkhúslevesnek a megfőzését. Jaj, ennek ellentmondanék, mert Jó. a budapesti iskola szerintem nagyon más. De menjünk egy kicsit lépésenként, mert annyi minden érdekes dolgot érintett az, amit mondtál. Mert én ezt szerettem volna kérdezni, hogy ebből a résztvevő színházból hogyan lett filmforgatás? Tehát, hogy ez már eleve része volt az elképzelésnek, hogy készül egy film is a színház. Annyiban volt a része, hogy a felnőtt program mellett meghatároztuk azt, hogy csinálunk egy úgynevezett gyerekprogramot, vagy ifjúsági programot is. Egyébként bocsánat, mert hogy eléggé késő van, tehát hogyha bárkinek el kell menni, akkor nyugodtan tegye meg, ezt nem befolyásolja szerintem a hangulatunkat. Tehát hogy nem csak mert tudom én is szoktam a másik oldalon ülni, és akkor mindig van egy ilyen mocogás, hogy most menjek, vagy nem menjek, ne sértse meg az előadót, tehát hogy nyugodtan engem nem. Én ezen az oldalon ülök, de nekem el kell mennem sajnos, bocsánat. És hát igen, mert jelenésem van. Úgyhogy köszönöm szépen a lehetőséget. Köszönöm szépen. Minden jót, sziasztok! Hadd adjak egy ilyen édes képet. Köszönöm Jó? szépen. Ezzel rajta vannak. Köszönöm szépen. Köszönöm. Persze, ezt neked hoztam. Köszönöm, sziasztok! Szóval, hogy diák vagy ifjúsági ilyen programot is szeretnénk csinálni, és ott alapvetően az volt a szempont, hogy ez szintén vagy valamilyen színházi, vagy valamilyen filmes kifutással bír. Ez létrejött Ároktőn is, ott nem volt egy ilyen konkrét narratíva, tehát ott inkább ilyen etüdöket csináltunk meg filmen. Például volt mondjuk nem tudom, egy lány, aki néptáncolt, és akkor megtanított egy táncot egy másik csapatnak, és akkor ezért csináltuk egy ilyen dramatikus jelenetet, csináltunk egy ilyen kvázi utcaművészeti akciót, ami nagyon érdekes volt egy faluban, ahol egyszer csak a street art megjelent, és nekik is teljesen újszerű volt, a falunak is teljesen újszerű volt, tehát hogy gyakorlatilag megpróbáltuk ezeket a helyi tudásokat megtalálni, és ilyen különböző formában belehelyezni. És aztán jött szomján az az ötlet a Katáig részéről, hogy ne kezdjünk el most megtalálni mindenféle korú gyerekeket vagy fiatalokat a faluban, hanem van konkrétan ez a 4 fiatal, akikkel lehetne valamit csinálni. Egyrészt, mert nagyon érdekes az élettörténetük, másrészt meg van egy ilyen elköteleződés, vagy legalábbis egy ilyen kialakult viszony velük. Nekünk nem volt, de a Katáiknak volt. És akkor igazából ezekből a beszélgetésekből, ahogy a Kata is mondta, alakult ki az végül, hogy elkezdtünk foglalkozni azzal, hogy ezt hogyan lehetne filmé transponálni, vagy hogyan lehetne ezt filmé megjeleníteni. És csak egy záró gondolat a budapesti iskola, azért nem azt mondom, hogy a budapesti iskola az részvételi filmek létrehozására jött volna létre, de azt mondom, hogy a színészetnek, vagy a vásznon, a játszó jelenlétnek egy olyan minőségét képviselte, ami már a bizonyos értelemben kiveszett. De megtalálható például mondjuk megtalálható például mondjuk a román új filmekben. És például ennek is szerintem az a bizonyos erénye ennek a filmnek, hogy valami olyasmit képviselnek ezek a szereplők, ami nagyon azonos, vagy önazonos velük. És ez nagyon üdítő, mert ilyet ritkán lehet látni. Vagy ha üdítő, akkor valószínűleg ezért üdítő. Igen, és ez mindez. Csak egyet szeretnék hozzátenni, és azt hittem, hogy a hölgy is abban érzi a feszültséget, hogy a román film meg a budapesti iskola, mert hogy minden román filmben azok profi színészek. Azok profi színészek, igen. Tehát, hogy a hitelesség az igaz, de azok ilyen hihetetlen pontosak. Igen. És ez azért van, mert a román filmszínészi iskola iszonyatosan erős. Mármint, hogy maga a színházi hagyománya is sokkal közelebb áll a filmeshez, mint a magyar. De és akkor tényleg zárójelben ezzel a budapesti film
köré szervezett ez az ülés, azért ott szintén meg volt található volt az, hogy profi színészek mondjuk például amatőrökkel dolgoznak együtt, és ebből jön létre egy egészen sajátos színészi jelenlét, ami a mai napig egyébként ígéző, hogyha nézi az ember a vásznon, de ez teljesen csak zárójában, nem akarom elvinni a beszélgetést. És akkor megvolt a 4 szereplő? Megvolt a 4 szereplő. És utána hogy folytatódott a... Hát alapvetően ez nagyon organikusan, tehát a Katályék bedobtak bizonyos témákat, ebből elindult egy beszélgetés, ezt időnként én átvettem, és megpróbáltam dramatizálni, vagy megpróbáltam helyzeteket megkérni őket, hogy játszanak el, vagy álljanak be szerepekbe. És ezekből az improvizációkból jöttek létre végül is azok a jelenetfoszlányok, amikből aztán megpróbáltunk egy egységesebb filmet gyúrni. Szerintem például a hiba, vagy legalábbis egy ilyen kevésbé sikerült leágazás az, amikor találkozik a magyar srác, vagy a cigány srác a magyar autószalonnak a vezetőjével. Tehát lehet, hogy ezt például el lehetett volna hagyni. Tehát rengeteg ilyen megfontolás van, igazából azért nagyon, bizonyos szempontból nagyon izgalmas, de bizonyos szempontból nagyon bosszantó a dolog, mert egy hét volt csak rá, hogy lehessen dolgozni, miközben, hogyha ebben lett volna egy bizonyos hosszabb kifutás, akkor egészen elképesztő távlatig el lehetett volna jutni, akár odáig is, hogy egy komplett kisjátékfilm létrejön, ami aztán bárhol a világon levetíthető és megtekinthető. De akkor egy kicsit undok leszek, de hogy ezt az alkotói szerepet, ezt nem tudom, hogy miért utasítod el ennyire, mert hogy ezek akkor... Nem, én vállalom, nem arról van szó, hogy én megpróbálom ki ótvarkodni a film mögül, és azt mondom, hogy ez nem ehhez nincsen közem. Én csak azt mondom hogy jelen állapotban nem az volt a fontos, hogy én, mint filmrendező exponáljam magamat, hanem az volt a fontos, hogy a 4 fiatalnak a története az megmutatkozásra kerüljön. És hogy ez mennyire fontos volt, az abból is kitűnik, amit a Kata mondott egy filmonat, és megpróbálom kihangosítani. Tehát, hogy ők egy nagyon speciális helyzettel bírnak a falun belül. Az egyik srác, aki játszotta a magyar apát az utolsó jelenetben, ő például egy egészen fantasztikus, a falu méretéhez mérve és a viszonyukhoz mérve fantasztikus sztorival rendelkezik, ő most főiskolára jár, Egerbe. Tehát ő gyakorlatilag az első diplomás cigányember lesz a faluban, hogyha ezt jól mondom, erősíts meg kérlek. Tehát ez egy elképesztő karriertörténet, ez mondjuk csak Budapest-New York távlatban értelmezhető, vagy nem tudom milyen távlatban. Csak hogy tehát tényleg érdemes a távolságokat leképezni magunknak is, hogy tudjuk, hogy miről beszélünk. És ezért nagyon érdekes az, hogy lehet az ő helyzetüket, mert hogy kicsit kevésbé elfogadottak, kicsit mindig a piszkálódás tárgyai, ők négyen, külön-külön is és együtt is. És mégis az érdekes, hogy van egy olyan sorsközösségük, amiket ők maguk egyébként nem feltétlenül vesznek tudomásul, vagy nem feltétlenül gondolnak így magukra. Nem is kell, csak érdekes lehet az, hogy ezt mégis valamilyen módon a film eszközeivel föl lehet mutatni. És a példaszerűbb, hogy mondjam én, fejlemény ennek a filmnek az volt, hogy amikor ezt bemutattuk a faluban, a tornateremben, amire kb. 200 ember eljött szerintem, ami az 1000 fős faluban azt jelenti, hogy az 1/5 a falunak, tehát ez nem, mint hogyha Budapesten egy filmvetítésre mondjuk teszem, azt 200 000 ember eljönne, ami fantasztikus lenne. Tehát az a 200 ember, az tényleg ilyen Cannes-i filmbemutatókhoz mérhető ovációval fogadta a 4 fiatalnak a munkáját, ott tényleg volt egy nagyjából 5-10 perces színű nem akaró standing ovation, ami minket borzasztóan meglepett, de hát őket még inkább meglepte, hiszen nem voltak erre egyáltalán fölkészülve. És azt gondolom, hogy ez volt az igazán érdekes helyzet, vagy ez volt az igazi áttörés a folyamatban, mert tehát ez valamifajta befogadás történet is volt arra vonatkozóan, hogy megjelentettünk egy történetet, elmondtuk nektek, mit gondoltok erre, és hát ez egy elég egyértelmű reakció volt, hogy ez egyrészt minket is érint, ez minket is reprezentál, de másrészt meg megértünk valamit belőletek, amit korábban nem feltétlenül értettünk meg. Nem gondolom, hogy feltétlenül ilyen mélységig eljutott a dolog, de valahol azért mégiscsak ezt mutatta föl, hogy valahol ennek a morzsáit próbálta meg mutatni. Igen, hogy ez nagyon sok szál ember. Egyrészt az volt egy olyan dolog, hogy itt van ez a 4 fiatal, akiknek egy eléggé bizonyos értelemben nagyon hasonló sorsuk, annyiban csak, hogy egyedül vannak, tehát nincsen párjuk, meg nincsen gyerekük. És ez egy ilyen furcsa státusz ott, mert ilyen nincsen cigány családokban. És az, hogy ugyanakkor ők egymással elég elutasítóak voltak, nyilván azért is, mert hogy felismerik meg valamit, ami hát ez egy tehát ez egy nem egy könnyű állapot. Tehát tényleg egy ilyen kívüliség helyzetben vannak ők mindenféleképpen. Tehát a faluban is nyilván azért, mert hogy cigányok, a cigány családok között azért, mert hogy ez egy ilyen beazonosíthatatlan dolog, amit ők csinálnak. Egyébként ez a dolog ez nagyon különböző. És igazából ami közös benne az, hogy mindegyikük azt mondja, hogy én nem akarok a nagyon közeli, hozzám nagyon közeli cigánysráccal, cigánylánnyal összeállni, és nem akarok gyereket, hanem én valami mást szeretnék.
És ez a más, ezt igazából nem nagyon tudják, hogy hogy a Csabi ő főiskolára jár, de hogy ott igazából az a sztori, hogy összejött egy francia lánnyal valamilyen, mert volt egy ilyen roma szervezet, akinek volt valami egy projekt, és akkor ott volt egy francia lány, aki összejött, és akkor kiment, és ott is egy ilyen párkapcsolati történet volt, kiment Franciaországba egy évre, akkor szakítottak, akkor visszajött, de hogy ott is volt egy ilyen párkapcsolati szál, hogy mit keres a cigányságom ebben a párkapcsolatban. Akkor a Rozika nevű lány, akivel volt az interjúból is volt egy ilyen részlet, hogy ő Pesten van, ő neki Pesten volt egy magyar barátja, tehát hogy ő is, de ez akkor kezdődött, amikor a film, akkor még az elején voltak, most már ezen is vannak, de hogy vannak ilyen nagyon más típus, és ő egyébként mindig is, tehát hogy ő nem ettől a magyar fiútól lett más, de hogy ő nagyon fekete, és hogy ott ez volt mindig a nehézség, hogy ő nagyon fekete, akkor mindenki a Zsaninak van, a másik is, neki volt abszolút, ő elhatározta, hogy ő egy olyan állapotban van, hogy van két nagyon ellenséges család a faluban, vagy hát van, hogy van két család, aki egymás mindenek elmondja, és hogy ő az egyetlen, aki olyan, aki ennek a két családból származnak a szülei. Tehát egy ilyen vegyes házasság ilyen értelemben, hogy nem magyar cigány, hanem a két versengő, nem tudom milyen cigány családból van, és hogy ilyen értelemben határhelyzetben van, és ő neki mindig is ez volt a projektje, ilyen nem tudom, 14 éves kora óta, hogy ő magyar fiúval, és nagyon sok magyar fiúval járt a faluban, akik közül senki nem vállalta föl, és tehát hogy neki abszolút egy zajzat. Mindenkinek van egy ilyen nagyon erős párkapcsolati története, amit így nagyon be is hoztak, és nagyon érdekes, hogy ez így egy történetben összegyújtott. Ezen keresztül ők, akik egyébként eléggé távolságot tartottak egymással, így egymásra is találtak. Tehát, hogy itt volt egy ilyen vonala, hogy és akkor az, hogy ezt levetítjük utána tényleg, amit a Marci mond így a falunak, ahol tényleg van egy ilyen, hogy nagyon erős ez a visszaszippantó ereje ezeknek a cigány családoknak. Tehát ne legyél különböző, mindig legyél ugyanolyan, ha már egy lépést mész előre vagy máshova, akkor már egyből megszólnak. Tehát ez egy ilyen nagyon-nagyon erős ebben a faluban, hogy minden szégyen, minden ciki, mindig megszólnak, minden legkisebb különbség is más, és nem tudom, és iszonyúan féltek ezek a srácok, hogy most levetítjük. Tehát, hogy ez egy nagyon nagy győzködés volt, meg egy ilyen közös munka, hogy ezt le fogjuk vetíteni, és akkor ez hogy lesz, hogy akik mit fognak mondani, és nem tudom. És az, hogy ezt így az azt is jelentette, hogy mi elfogadtuk, hogy ti egy hétig nem tudjuk, hogy mit csináltatok, iszonyú para, hogy mit csináltatok itt ezekkel, akik így jönnek kívülről, ti kaptatok valami jót, mi nem kaptunk, egy folyamatos irítség, féltékenység, nem tudom mi, és most látjuk, hogy mit csináltok, és nem azt mondjuk rá, hogy jaj, ezért teszitek ott magatokat a filmen, meg nem tudom, hanem felismerjük azt, hogy basszus, itt van egy történet, amiben így, ami ilyen közös is lehet, meg ami így mond rólunk valamit, és milyen nagyszerű, hogy ti ott szerepeltek, és megszólaltok, és nem, tehát hogy olyan úgy tudott ez a dolog, ez nagyon, egy nagyon, és szerintem ez a nagyon nagy szám ezekben a dolgokban, hogy ezek így összeérnek, ez a nagyon sok szál, ez így össze tud érni egy ilyen dologban. És erről készült felvétel a vetítésről? Föl van YouTube-on egyébként, az elérhető. Érdekes volt egyébként ezzel a háttértörténetemet, pláne, hogy javítsatok ki, hogyha félreértettem, de én úgy éreztem, hogy pont az a beszélgetés, ahol a cigánylánnyal az anyukája beszél és győzködi, hogy miért ne találkozom magyar fiúval, ott úgy nagyon hamar kifogyott az érvekből, de akkor lehet, hogy csak beleképzelem így utólag, de talán ezért is, mert hogy ő lélekben a másik oldalon áll, úgymond, tehát ő is úgy a lánnyal tartana, mert hogy ő gyakorlatilag a lány egy ilyen történetben él. Nagyon sok tapasztalatuk van erről a helyzetről, tehát hogy ez a fiú nem vállal föl, hát ez így Meg hát ezek nem viták ilyen értelmet, tehát ez arra is elmutat, hogy ez nem arról szól, hogy érvek egymás mellett is harcolni egymás, hanem vannak statementek. Van a magyar emberben is egy ilyen statement, meg van a cigánylányban is egy ilyen statement, és igazából ezek nem reflektált állítások. Tehát nem arról van szó, hogy valamilyen tapasztalat együttes az végig gondolva végül ezt a álláspontot képvisel, hanem arról van szó, hogy vannak ilyen belőzülések, mint a Kata is mond, hogy egyrészt a kis közösség is nyom ezerrel, a családon belül, vagy a család körül is, hogy ezt kell gondolni a dologról. És egyébként szerintem a legeklatánsabb, vagy ez egy nagyon nagy felismerés volt, amikor egyféle forgattunk, hogy a Marci, aki végig a Tibit játsza. Tehát
tehát a magyar gyereket, és akkor először találkoznak a Zsanettel, aki a cigány szerelme volt. Ő ezt mondja, hogy hát ez a ti kultúrátok, hogy betámadtok? Hogy ti így intézitek a problémát, hogy megveritek a másikat? Tehát, hogy ott megtörtént ez a szempontváltás bizonyos értelemben, hiszen ő magyar, tehát azzal a magyar szemmel nézett rá arra a cigány figura, akiről beszéltünk, ami általában ez a szemellenző, hogy hát ők azok, akik ugyebár, mint a vadállatok, egymásnak esnek, és így abszolválják a problémáikat. És ez borzasztó érdekes volt, hogy ezzel azonosult a szerepen keresztül, és fölvállalta azt, hogy ezt így kimondja, miközben tudta jól azt, hogy ez a legnagyobb sérelme egyébként a helyi cigányoknak, hogy így néznek rájuk, és ő tudta jól, hogy ezt látni fogják sokan. Tehát ő megjelentett egy ilyen véleményt azért, hogy a drámai konfliktus létrejöjjön, és vállalt ennek az egésznek az ódiumát, hogy ő ettől függetlenül egyébként létezik, mint Marci. Ez iszonyú bonyolult, mert közben megvannak van a cím között az asszimiláns beszéd, hogy ők olyanok, az olyan család, hogy ebben iszonyú sok, pont az látszik benne, hogy iszonyú sok minden keveredik, hogy például amikor szerintem ez nagyon érdekes, hogy amikor eljátsszák a magyar családot, hogy valahol ilyen nagyon pontos, valahol meg ugyanezek az érvek egyébként egy cigány családban is ott vannak, tehát hogy pont ez látszik, hogy ez nem ennyire ilyen egyik-másik, hanem ahogy ez így folyamatosan mozog, és ezek az érvek is olyan úgy csúszkálnak, így oda. És abban, hogy ők ezt a forgatókönyvet, meg a párbeszédeket, meg az egész történetet így össze tudták rakni, az mit gondolsz, Kata, hogy abban van szerepe a ti terepmunkátoknak? Tehát, hogy a korábbi kutatás során a beszélgetések és ezek a visszajelzések, meg mindenféle, tehát, hogy tudatosodott egy csomó olyan folyamat, ami... Igazából az van, hogy vannak ezek között a srácok között ilyen tök nagy különbség. Biztos, hogy az van, hogy volt egy ilyen iszonyú nagy bizalom, tehát, hogy így bármiről, az biztos, hogy nagyon-nagyon fontos volt, hogy eleve egy ilyen bizalomteli légkör van, ahol így bármit lehet, ahol nem ciki semmi, nem tudom én. Egyébként mi is mondtunk saját történeteket, tehát hogy ilyen szempontból, az így nekem mindig egy ilyen tök fájdalom maradt, hogy ebből nem készült egy olyan film, ami így a kicsit a folyamatot is mutatja párhuzamosan. Mert ugye így végül is így lehet egy történet, így az ő, de hogy itt közben azért az is volt, hogy ez a dolog úgy kezdődött, hogy mi is mondtunk saját történeteket, és tehát egy ilyen, nem egy ennyire ilyen ők szerepelnek dolog. Na, de hogy visszatérve a kérdésre, hogy a Rozika nevű lány, ő ilyen iszonyatosan pont emiatt a feketeség, mindig jött a fekete Rozika, és mindig volt ez a szégyen, meg egy csomó minden élettörténeti dolog, és hogy ő iszonyatosan reflexív, tehát egy mondatban is 3-szor reflektál saját magára, és szerintem ő nagyon pontos mindig. Szerintem, ahogy elmondta azt a hivatali helyzetet ebbe tehát hogy szerintem annyira pontos, annyira sokfelől látja ezt a helyzetet így egyszerre, és egyébként ezt nem az is gondolom, hogy ők, akik egy olyan faluban vannak kisebbségi pozícióban, ahol egy ilyen nagyon-nagyon erősen asszimilációs stratégia volt, és egy jó iskola volt, ahol még a kisegítő is tulajdonképpen jobb volt, mint mondjuk az ároktői iskola. Tehát, hogy egy nagyon... Tehát, van itt mögött azért egy olyan generáció, tehát ők pont egy határhelyzetben vannak, mert az ő szüleik azok nagyon-nagyon asszimiláns stratégiákat folytattak, és ez nem azt jelenti, hogy nem, tehát hogy ez az otthoni cigányság, ez nagyon meg volt, mert nagyon sok szégyen volt ebben a cigányságban, és nagyon kevés büszkeség, és jön utánuk most egy olyan generáció, aki így a konfrontáción keresztül, tehát a gyerekek azok tényleg a konfrontáción keresztül cigányok, és ők meg egy ilyen, ráadásul ebben is szerintem nagyon érdekesek, hogy egy ilyen köztes helyzetben vannak, és ezért iszonyúan reflektálják eleve saját magukat. És az, hogy nyilván az, hogy hát jó, biztos, hogy benne van az is, hogy mi tényleg rengeteget beszélgettünk, meg tényleg nagyon szoros kapcsolat van, de hogy eleve ez a helyzet. Tehát eleve az, hogy ővelük beszélgettünk sokat, meg eleve az, hogy azt szerintem emiatt is van, hogy mennyien speciális végül. És hogy akkor így a 4 fiatal közötti kapcsolat, az hogy alakult így a filmkészítése közben, meg után? Hát közben még szerintem elég sok volt így a bizalmatlanság, meg az. És viszont azóta meg egy ilyen, szerintem ez ilyen iszonyú nagy egymásra találás. Tehát én így azt látom, hogy nem csinálnak, ugyanúgy mindegyiküknek megvan a maga útja valamilyen módon, de hogy például szerintem ezek ilyen tök nagy sikerek, hogy
mondjuk a Marci, ő most vasárnap fog kimenni Franciaországba dolgozni. Ilyen. És hogy ebben tudom, hogy így van. Tehát nagyon nehéz megmondani, hogy hol van szerepe ennek a filmnek, de hogy például az, hogy mi olyan viszonyba kerültünk, hogy ezt ahogy tudjuk neki segíteni intézni, tehát tudom, hogy ebbe így, meg hogy az egész, tehát hogy van ebben szerepe ennek a filmnek, tehát hogy mindegyikük szerintem így a maga útját járja, de hogy abszolút van egy ilyen sokkal szorosabb kommunikáció. Meg inkább az, hogy elismerése a másiknak, hogy azt mondja, hogy ő máshonnan éli meg valami nagyon hasonlót, mint én. Ez így szerintem ez nagyon erős. És a bocsánat, a vetítésre elment a falunak a nem cigány lakossága közül is valaki? Mert ugye mondtátok, hogy... 15%-nak akartam mondani nagyjából. Az volt az utolsó nap, és akkor végül is vetítettük ezt a filmet, vetítettük mert még nem ezt a változatát, de hogy akkor már összeállt egy ilyen kvázi dokumentumfilm a hétről, tehát a színházi jelenete, minden nap volt színház, vagy 4 vagy 5 este volt színház, és akkor azokról egy ilyen összefoglaló. Meg volt egy gyerekprogram is párhuzamosan, egy ilyen drámás foglalkozás. Az is fönn van az interneten. És interjú mind a 4 őjükkel készült? Csak igen, tehát ez a film, amiből volt ez a jelenet, az tartalmazza mind a 4-jükkel készült interjúkat, csak nem akartam ezt levetíteni, mert az egy 70 perces dokumentumfilm. De az nagyon szép, tehát maga az interjú felvétele is, meg ráadásul, hogy ugyanabban a beállításban készül, mint ahogy a kisfilmben látni ezt a Rozikát. Igen, Rozika. És maguk a helyzetek, tehát a jeleneteknek a felépítése, tehát így formailag, az mennyire volt közös megbeszélés tárgya? Tehát, hogy azt... Egyeztetve volt, tehát hogy tettünk ajánlatokat, ők is tettek ajánlatokat, és van, amikor az győzött, amit ők gondoltak, van, amikor az, amit mi. Ez egy alkotói együttmunka volt. Tehát így elképzeltétek a... Igen. És én még arra lennék kíváncsi, hogy az ilyen foglalkozásokon, akár a gyerekfoglalkozásokon, vagy ezeken a közös színházi dolgokon, hogy így hogy működött a kamera szerepe, vagy nem tudom, hogy mindegyiken volt kamera, tehát hogy mindegyik ilyen fel lett véve, vagy hogy... Jobbára, igen. És hogy szerint, tehát főleg mondjuk így az elején, hogy mennyire akartak... Ez nagyon hamar ilyen természetes hozzájárulás, vagy hozzávalóként lett elkönyvelve. Hogy lehet, hogy pont ezért lett jó